Nagy szeretettel üdvözöl mindenkit, a Kettős Kereszt ketten főzünk. A mai ebédünk egy egyszerű, de finom, tojásos nokedli. Nem kell hozzá sok minden, csak ami az asztalon van, a részleteket menet közben ismertetjük. Kezdjük a nokedlivel, ehhez kell a 2 tojás, némi só, mi előkészítettünk fél liter vizet, de nem fog az egész kelleni, a liszt pedig 40 dekagramm. Azzal kezdjük, hogy az edényben lévő víz alatt begyújtjuk a lángot, hogy mire kész a nokedli, a víz is felmelegedjen. Beöntjük egy tálba a 40 deka lisztet, és ehhez teszünk még egy teáskanál és még egy picike sót. Kicsit összekeverjük, és helyet csinálunk a 2 tojásnak. Elkezdjük kevergetni, először még villával, később majd át fogunk váltani egy fakanára. Mint mondtam, nem fog kelleni mind az 5 deci víz, nekünk ehhez a 40 dekagramm liszthez olyan 3,5-4 deciliter víz szokott beválni, de mint azt látni fogjátok, nem egyszerre öntjük bele, hanem apránként, így menet közben úgy is fogjuk érezni, hogy mennyi az elég. Még egy kis víz és kavarás, majd megint egy kicsi, és amíg nagyon keménynek érezzük, akkor mehet még bele. Azt kell nagyon figyelni, hogy nehogy túl light legyen a nokedli tésztája, aztán meg átfoljon nekünk a szaggatón. Nekünk a végére 1 deciliter víz maradt vissza a mérőedényben, tehát 4 deciliter vízet használtunk a 40 dekagramm liszthez. Ha ilyen állagot látunk, akkor már lehet sejteni, hogy jól fog sikerülni a nokedli. Semmiképp sem szempont, hogy olyan homogénre keverjük, mint mondjuk egy krumplipürét, ilyen rücskösen durván már jó. Ha ezzel elkészültünk, akkor már ne álljon sokáig, mert különben bekeményedik, ezért is kezdtük azzal, hogy még jókorán elkezdtük a vizet felforralni. Már majdnem forr, úgyhogy beleöntünk egy kis olajat, és hozzáteszünk egy púpos teáskanálnyi sót. Most ezt a szaggatónkat fogjuk használni, amit előtte bevizezünk, és indulhat is a szaggatás. Nem egyszerre, kisebb adagonként helyezzük rá a nyers nokedlit a szaggatóra, és egy habkártya segítségével szaggatjuk bele. Ügyelve arra, hogy közben gyakran kevergessük meg, nehogy összetapadjon. Elég fárasztó folyamat, de nekünk nem okoz gondot, hiszen mi ketten főzünk, tehát ha elfáradunk, szólhatunk a párunknak, hogy vegye át. Zárójelben azért megjegyzem, hogy erre nálunk nem volt most szükség, Judit nagyon hősiesen helytált. Beleszaggattuk az összeset, megvárjuk még egyet forr, és azonnal le is fogjuk szűrni. Íme, így néz ki. Egy jó tanács, hogy leszűréskor a nokedlis edényt és a nokedlihez használt eszközöket azonnal áztassuk be vízbe, mert később nagyon meggyűlik majd a bajunk az elmosogatásukkal, a nokedlit pedig átöblítjük, hogy a lisztes lé lecsepegjen róla. A lecsepegtetett nokedli ilyenkor átkerülhet egy tálba. Teszünk hozzá egy pici olajat, és összekeverjük,
Mindezt azért, hogy ne álljon össze. Aztán majd félretesszük, és nem kell megijedni, hogy kihűl, a mi tojásos nokedlinknél pont ez lesz a cél. Majd el is mondom, hogy miért. Ilyenkor nyugodtan megcsinálhatjuk hozzá az elengedhetetlen ecetes salátát. Fontos a saláta leveleket egyenként és alaposan megmosni, hiszen a földön volt, és nem szeretnénk, hogyha a föld ropogna a fogunk alatt. Nekünk volt idehaza 2 fej salátánk, amit már el kellett használni, és tulajdonképpen innen jött az ötlet, hogy akkor készítsünk hozzá egy jó tojásos nokedlit, gombhoz a kabátot. 2 fej salátához nekünk 6 deciliter víz szokott kelleni, amibe belerakunk 2 evőkanál cukrot, ugyancsak 2 evőkanál 10%-os ecetet, és egy teáskanálnyi sót. Én most 2 felet tettem bele, de 2 fél egyenlő egy egésszel. Ha ezt összekevertük, érdemes megkóstolni, és ha úgy érezzük, hogy valami hiányzik, akkor azt még természetesen lehet pótolni. Nyilván van, aki ecetesebben szereti, van, aki cukrosabban. Mi a leveleket egy kicsit kisebbre tépkedjük kézzel, de ez sem kötelező. Minden esetre, ha 100 embert megkérdeznénk, hogy mivel fogyasztja a tojásos nokedlit, 99 azt mondaná, hogy ecetes salátával. Ami most következik, az nem kötelező, csak egy ötlet. Forró serpenyőbe kockázott békönt helyezünk, és kinyerjük a zsírját. Ezt pedig egy szűrőn átszűrjük. Egyik tálban a zsír, a másikban a szalonna. A tojás mindig egyel több legyen, mint ahányan esznek. Mi 3 főre terveztünk, ezért használunk 4-et. Megsóztuk, és egy kicsit fölverjük, mint a rántottánál. Csak hogy mi még nem ezt fogjuk beletenni elsőnek a serpenyőbe. A szalonnából kinyert zsírból beleteszünk egy 2-2,5 kanálnyit, és ebben fogunk megforgatni 3 embernek elegendő nokedlit. Úgy kell eljárni, hogy kiszámoljuk, mennyi nokedli fér bele egy emberbe, és ezt megszorozzuk annyival, ahányan esznek. Nem kell hozzá matematikusnak lenni, de nem az összeset használtuk fel, és a maradék jó lesz vacsorára, vagy másnapra. Átforgatjuk a nokedlit a zsírban, vagy ha valaki kihagyta volna a szalonnát, akkor az olajban, de nem forrósítjuk fel, ugyanis ha a tűzforró nokedlire raknánk rá a tojást, nagyon hamar megkeményedne, márpedig mi úgy szeretjük, ha krémesen lágy. Ha már benne van a tojás, akkor folyamatosan keverjük, inkább közepes, mint nagy lángon, és semmiképpen ne kövessük el azt a hibát, hogy addig hagyjuk a tűzhelyen, amíg úgy érezzük, hogy pont jó lesz nekünk. Ennél egy kicsit hamarabb abba kell hagyni. Ilyenkor folyamatosan figyeljük, és mi amikor már látjuk, hogy ilyen icipici tojásdarabok kezdenek összeállni az alján, mint egy rántottánál, akkor lekapcsoljuk alatta a lángot, és úgy folytatjuk tovább a kevergetést. Ha tetszett a videó, ne felejtsétek el megnyomni a like gombot, ha pedig a többi tartalmunkról se szeretnétek lemaradni, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Mi az utolsó simításokhoz már át is helyeztük a tojásos nokedlit egy másik platnyira. És így néz ki az a tojásos nokedli, amit mi szeretünk. Nyelni fogjuk, mint a kacsa. Köszönjük, hogy megnéztétek a videót, és akár nehéz, akár egyszerű receptről van szó, egyet ne feledjetek, ketten főzni jó!
Sziasztok!